Sok szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket az apostoli köszöntés szavaival. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Foglaljuk el helyünket, és Isten tiszteletünk kezdetén énekeljük a 173. dicséretünk első 3 versét. A 173. dicséret első verse így kezdődik: melyigen jó az Úristen dicsérni. Megváltómnak életre. Fennállva fohászkodjunk. Szemem a hegyekre emelem, honnan jön az én segítségem? Segítségem az Úrtól jön, aki teremtette a mennyet és a földet. Amen. Kedves testvérek, hallgassátok meg Isten igéjét Máté evangéliuma 24. fejezetének válogatott verseiből. Amikor Jézus az olajfák hegyén ült, oda mentek hozzá tanítványai külön, és ezt kérdezték: mondd meg nekünk, mikor lesz ez, és mi lesz a jele a te eljövetelednek és a világ végének? Jézus így válaszolt nekik: vigyázzatok, nehogy valaki megtévesszen titeket, mert sokan jönnek majd az én nevemben, és ezt mondják: én vagyok a Krisztus, és sokakat megtévesztenek. Fogtok hallani háborúkról, és hallottok háborús híreket. Vigyázzatok, ne rémüljetek meg, mert ennek meg kell lennie, de ez még nem a vég. Mert nemzet nemzet ellen, és ország ország ellen támad. Éhínségek és földrengések lesznek mindenfelé. De mindez a vajúdás kínjainak kezdete. Akkor átadnak titeket kínvallatásra, megölnek benneteket, és gyűlöl titeket minden nép az én nevemért. Sok hamis próféta támad, és sokakat megtévesztenek. Mivel pedig megsokasodik a gonoszság, sokakban meghidegül a szeretet. De aki mindvégig kitart, az üdvözül. Közvetlenül ama napok nyomorúsága után pedig a nap elsötétedik, a hold nem fénylik, a csillagok lehullanak az égről, és az egek tartóoszlopai megrendülnek. És akkor feltűnik az emberfiának jele az égen, akkor jajgat a föld minden nemzetsége, és meglátják az emberfiát eljönni az ég felhőin nagy hatalommal és dicsőséggel. És ő elküldi angyalait nagy harsonaszóval, és összegyűjtik az ő választottait
a 4 égtáj felől, az ég egyik sarkától a másik sarkáig. Az ég és a föld elmúlik, de az én beszédeim nem múlnak el. Isten áldása legyen az ő igéjén, helyünket elfoglalva imádkozzunk. Urunk Istenünk, hálát adunk neked azért, hogy amikor megállunk előtted, mint a te néped, akkor te megszólalsz. Megszólalsz ezeken az ősi igéken keresztül, titkokat leplezel le, elbeszéled ennek a világnak a menetét. Urunk Istenünk, olyan sokan próbálják nekünk elmagyarázni, velünk megértetni, hogy mi az, ami körülöttünk van. Olvassuk a híreket, olvassuk az elemzéseket, hallgatjuk a különböző műsorokat, és szeretnénk tájékozódni. Úr Jézus Krisztus, te taníts bennünket, te tanítsd, hogy értsük a jeleket, értsük az eseményeket, és ne a magunk félelmét, kétségeit olvassuk bele a világ menetébe, hanem meglássuk a te akaratodat, és meglássuk a te jelenlétedet. Urunk Istenünk, szeretnénk olyanok lenni, akik egyszerre a jelenben vannak, de közben tudnak előre nézni, tudnak a jövőbe tekinteni. Taníts most bennünket, Jézus Krisztus, ezek által, az ősi evangéliumi igék által, és taníts a te jelenlévő lelked által. Urunk Istenünk, add meg nekünk azt a csodát, hogy a mai Isten tiszteleten te rád figyelünk. Elhagyunk mindent, ami elválaszt te tőled, és átadjuk magunkat a jelenlétnek. Hogy itt van a lelkünk, itt van a testünk, itt van az egész értelmünk, kinyílunk előtted, és várjuk azt, hogy megszólíts, hogy belépj a mi valóságunkba. Add, Urunk, ezt a csodát a hirdetett ige által, és a közösség megtapasztalása által is. Amen. Isten igéjének hirdetésére és hallgatására készülve énekeljük az 548. dicséret mind a 4 versét. Az 548. dicséret első verse így kezdődik: Jár, kérjük Isten áldott szent lelkét. Ez alatt az ének alatt vonulnak le a gyerekek gyerekisten tiszteleti helyükre.
Kedves testvérek, Istennek az az igéje, amely szólt hozzám, és hiszem, hogy lelke által benneteket is megszólíthat ezen a mai Isten tiszteleten. Írva található Máté evangéliuma 25. fejezetében, az első 13 versben. Akkor hasonló lesz a mennyek országa ahhoz a 10 szűzhöz, akik vették a lámpásukat, és kimentek a vőlegény fogadására. 5 közülük balga volt, 5 pedig okos. A balgák ugyanis magukhoz vették lámpásukat, nem vittek magukkal olajat, az okosak viszont a lámpásukkal együtt olajat is vittek korsókban. Mivel pedig a vőlegény késett, mindnyájan elálmosodtak és elaludtak. Éjfélkor azután kiáltás hangzott: íme a vőlegény, jöjjetek a fogadására! Ekkor ezek a szüzek mind felébredtek, és rendbe hozták a lámpásukat. A balgák így szóltak az okosakhoz: adjatok nekünk az olajatokból, mert a lámpásunk kialszik. Az okosak viszont így válaszoltak: hát, ha nem lesz elég nekünk is, meg nektek is, menjetek inkább a kereskedőkhöz, és vegyetek magatoknak. Amíg azok vásárolni voltak, megjött a vőlegény, és akik készen voltak, bementek vele a mennyegzőre. Azután bezárták az ajtót. Később megérkezett a többi szűz is, és így szóltak: Uram, Uram, nyiss ajtót nekünk! Ő azonban így válaszolt: bizony mondom nektek, nem ismerlek titeket. Vigyázzatok tehát, mert sem a napot, sem az órát nem tudjátok. Foglaljuk el a helyünket. Kedves testvérek, egy alapvetéssel kezdem. Az, hogy kik vagyunk, azt alapvetően a történetünk határozza meg. Az, hogy mi történt velünk az életünk során. Ha egy új közösségbe kerülünk, és szeretnénk magunkat bemutatni, magunkat jellemezni, akkor általában nem jelzőkkel, vagy nem állításokkal tesszük ezt. Nem azt mondjuk el, hogy rendszerető, szerethető, félős ember vagyok, tehát nem jelzőket mondunk, hanem elkezdünk történeteket mesélni az életünkből. Elmesélünk egy történetet a gyerekkorunkból, mi volt, ami abból az időszakból meghatározó volt, az ifjúkorunkból, a felnőtt korunkból, olyan történetet, amely igazából meghatározta azt, hogy most kik vagyunk. Úgy is mondhatnám, hogy igazság szerint történetekben értelmezzük saját magunkat is. Nem jelzőkkel, nem határozó szavakkal, hanem történetekkel. És mindezekből a történetekből adódik igazából össze, hogy kik vagyunk. Ezt egy francia filozófus Paul Ricoeur narratív identitásnak nevezi. Mindezeknek a történeteknek az összességeből áll össze, hogy kik is vagyunk igazából. Ez igaz az egyénre is, de igaz a közösségre nézve is. Igaz az egyházra nézve is, a gyülekezetre nézve is. Az, hogy kik vagyunk, az sok szempontból a történetünk, a múltunk határozza meg igazán. Mik voltak a közösségünk szempontjából nevezetes események, nevezetes emberek, olyan szokások, amiket gyakorlunk, és része a kultúránknak, része a hagyományunknak. Mindaz, ami a múltban történt, velünk történt, meghatároz bennünket, kihat a mai napig ránk, a mai napig nézve. Azt gondolom, hogy ez egy alapvetés, de van egyfajta veszélye is, mind az egyénre, mind a közösségre nézve. Az, hogyha csak a múltban értelmezi magát az egyén, akkor végül az lesz, aki egykor volt. Az vagyok, aki egykor voltam. Nem élek már igazán a jelenben. Nem határoznak meg a jelenben történt események, csak az határoz meg, aki voltam. És ez a veszély áll a közösségre nézve is, csak az határoz meg, ami volt, a régmúlt, nem érdekel igazából a jelen, vagy esetleg a jövő. A
Amikor ilyen túlhajtásokat látunk, akár a személyes, akár a közösségi életünkben, akkor elindulhat a gondolkodás arról, hogy mit tehetünk. Mit tehetünk annak érdekében, hogy még inkább a jelenben, hogy esetleg a jövőben éljünk. Goethét idézem a jelen vonatkozását tekintve: nyugodjunk abba bele, ami elmúlik. Megmarad nekünk az örök, minden pillanatban jelenlevőnek, és így nem szenvedünk az elmúló idő miatt. Mi ez az örök, amire Goethe gondolt? Ő nem az Istenre gondolt, hanem sokkal inkább a természetre, ami jelen való, jelen idejű. Lépjünk be ebbe a jelen időbe, és akkor kicsit tudjuk lazítani a múltnak, a történeteinknek az erejét, és a sokszor fogva ejtő erejét. A másik megoldás az, hogyha a jövőbe tekintünk, és mindenféle víziókat keresünk. Olyan fajta víziókat, célokat tűzünk ki. Mi az, amit még el akarok érni? Mi az, amit beszeretnék még teljesíteni? Ez is egyfajta megoldás lehet. Hitem szerint ez a példázat, a 10 szűzről szóló példázat arról tanít bennünket, hogy hogyan lehet mind az egyén életében, mind a közösség életében igazi viszonyítási ponttá a jövő, az eljövendő. Hitem szerint, ahol Isten országa jelen van, Isten hatalma megmutatkozik, ott történhet meg igazából ez a különös jelenség, hogy egy egyénnek és egy közösségnek az életét nem csak a múltja határozza meg, hanem a jövője is. Ez igazából egy ellentmondás, hiszen a jövő az, amiről nem tudunk, nincsen ismeretünk. Sem a személyes életünk vonatkozásában, sem a közösségünk vonatkozásában. Nincsenek ismereteink a jövőről. Kitűzhetünk terveket, lehetnek céljaink, de nincsen biztos ismeretünk a jövőre nézve. És mégis ez a példázat erről tanít. Ez egy ugyanúgy Isten országának a titkát fejtegető példázat, így kezdődik, és Isten országának erről a különös titkáról beszél, hogy hogyan határozhat meg bennünket a jövő, az eljövendő. Mielőtt nagyon belebonyolódnánk, azért azt szeretném megjegyezni, hogy nagyon sok probléma van ezzel a történettel, hogyha a maga mélységében akarjuk értelmezni. Most csak 3 sorolok. Egyrészt mi ez a kategorizálás, hogy vannak okos, meg balga szüzek. Azt gondolom, egy kicsit idegen tőlünk, hogy valakire ennyire kategorikusan kimondanánk, hogy ő okos, ő meg balga. Szinte taszító ez, ahogy a szövegben jelen van. A másik ilyen probléma, hogy az okos szüzek ténylegesen okosak, akkor miért nem adnak olajat a balga szüzeknek? Miért ennyire irigyek? Miért ennyire szeretet nélküliek, hogy hagyják a balga szüzeket szenvedni? A harmadik ez, hogy nyitva voltak a boltok éjszaka? El tudnak menni vásárolni? Tehát ez is valamilyen furcsa része ennek a történetnek. És a negyedik, ami pedig már inkább az Isten képünket kezdi ki és kérdezgeti, hogy a vőlegény miért rekeszti ki azokat, akik később érnek oda. Szóval nagyon sok ilyen furcsaság van ebbe a történetbe, és fontos, hogy úgy értelmezzük ezt a történetet, ezt az idegen szót mondom, hogy hiperbola. Tehát ez nem csupán egy példázat, hanem egy olyan történet, amelyben nagyon sok a túlzás azért, hogy egy konkrét üzenetet át tudjon adni Jézus ezzel a történettel. Tehát nem válaszolható meg minden egyes része ennek a történetnek. Nem azonosítható be, nem vonható le róla egy teljes, egy 100%-os igazság. Egy üzenetet akar átadni Isten hatalmáról, Isten országáról, Isten országának a titkáról. A történetnek a főszereplője, a hiányos főszereplője a vőlegény, aki érkezik. Ki érkezik, és közben mégsem érkezik. Várják, de közben mégse várják, késik, de végül megérkezik. A vőlegény, aki, hogyha be szeretnénk azonosítani, Istennel, Jézus Krisztussal azonosíthatjuk be. Az Ószövetségtől kezdve tele van olyan képekkel a Szentírás, ami Isten népének és Istennek a kapcsolatát a párkapcsolatként jellemzi. Ezek nagyon erőteljes
bibliai leírások. Nagyon sok dinamizmus van benne, hogy Isten hogyan fordul az ő népéhez. Teljes szeretettel, teljes odaadással, ahogy a házastársak fordulnak egymáshoz. Ézsaiás könyvének 54. fejezetéből idézem: mint elhagyott és fájú lelkű asszonyt megszólít téged az Úr, és mint ifjú mennyasszonynak, ha megvetett volt is, ezt mondja Istened. Magadra hagytalak néhány pillanatra, de nagy irgalommal ismét összegyűjtelek. Micsoda szeretet van ebben a mondatban, micsoda odahajlás van ebben a mondatban. Isten így fordul az ő népéhez, mint vőlegény a mennyasszonyhoz. Vagy Ézsaiás könyve 62. fejezetében, mert ahogy az ifjú elveszi a hajadont, úgy veszel téged, aki felépít, ahogy a vőlegény örül mennyasszonyának, úgy örül majd neked Istened. Tehát már az Ószövetségben jelen van ez a kép Isten és az ő népe kapcsolatáról, és aztán az Új Szövetségben lesz ez egészen konkréttá. Hogy ez nem csak egy Isten, hanem egy Isten, aki testé lett, egy Isten, aki jelen van, egy Isten, aki Jézus Krisztusban megmutatja magát. Keresztelő János az, aki ezt konkretizálja, amikor ezt mondja, akié a mennyasszony, az a vőlegény. A vőlegény barátja pedig, aki ott áll és hallja őt, újjongva örül a vőlegény hangjának. Ez az örömöm lett teljessé. Tehát itt János öröméről van szó, hogy eljött a vőlegény, jelen van, Jézus Krisztusban az az Isten, aki ilyen szeretettel és oda szánással van az ő népe iránt megjelent. És aztán még Pál apostolnál olvasunk erről, aki még inkább konkretizálja, hogy ez a vőlegény Krisztus, aki szereti az egyházat, és önmagát adja érte. Tehát csodálatos, ahogy ez a kép egyre jobban kibomlik a Szentírásban, az Istenről, és aztán konkretizálódik Jézus Krisztusban, ő az, aki érkezik. Ő az, akire várunk, ő az, akire várhatunk. És aztán végül a Jelenések könyvében olvashatunk a bárány mennyegzőjéről, amikor már felkészült a mennyasszony, felkészült az egyház, felkészült a gyülekezet, és megtörténik ez az örömteli találkozás Jézus Krisztussal. Azt a kérdést írtam föl magamnak, hogy mindez meseszerű lenne? Meseszerű lenne, hogy ez lesz egyszer a világ vége, hogy Jézus Krisztus visszajön? Azt gondolom, hogy ha körbenézünk itt a mai 21. században, azt gondolom, hogy meseszerű. Pedig a kortárs kultúrában is vannak elképzelések arról, hogy egyszer lesz valamiféle vég. Nem az örökké valóságig tart ez a világkorszak, amiben élünk, hanem egyszer lesz valamiféle vég. Némelyek természeti katasztrófáról beszélnek, mások a túlnépesedési problémákról, megint mások atomháborúról, valami szörnyű végről, ami egyszer csak bekövetkezik és megtörténik. Tehát nagyon is jelen vannak a kortárs kultúrában ezek a gondolatok, hogy egyszer valami tragikus módon, vagy egy meteornak a becsapódása nyomán lesz vég. Egy vég, amit madás nyomán akarnánk feledni, de valahogy mindez véget fog érni. És mindezekre Jézus nem azt mondja, hogy ezek nem igazak, sőt azt mondja, hogy minden borús előrejelzésünk igaz. Hiszen ezt olvastuk Máté evangélium a 24. fejezetében, mert nemzet nemzet ellen és ország ország ellen támad. Éhínséges és földrengések lesznek mindenfelé, de mindez a vajúdás kínjainak a kezdete. Tehát igazak ezek a borús előrejelzések, ezek a félelmek, ezek a kétségek, mert vannak és lesznek ilyenek a világtörténelem során. De mindezek fölött és mindezeken túl Jézus arról a reménységről beszél, hogy egyszer ő visszajön. Hogy egyszer ő, aki itt volt közöttünk, ő, aki belépett a történelemben, és a történelem része volt és valósága volt, ő egyszer visszajön. És ez az az igazi változás, ami megváltoztatja majd a történelemnek a menetét. Adódik a kérdés, hogy hogyan viszonyulunk ehhez az üzenethez, Jézus visszajöveteléhez. Olyan őszinte ez a történet, hogy nincsen igazából különbség az okos és a balga lányok között abban a kérdésben, hogy mindenki elalszik.
mindenki elalszik. Tehát, mint hogyha felszabadítana bennünket ez a történet arra, hogy igazából mindenki restül, mindenki kétkedve várja igazából Jézust vissza. Csak az első századi keresztjének voltak azok, akik ébren várták vissza. Ők voltak azok, akik a házaikat eladták, akik nem házasodtak, mert annyira várták vissza Jézust. Azt gondolták, hogy már mindjárt itt lesz. De valahogy ez a történet felszabadít bennünket arra, hogy igen, késik, nem jön azonnal. És meg kell tanulnunk abban a kettőségben élni, hogy ne is vedd ki őket a világból, de közben nincsen itt maradandó városunk. Nagyon nehéz ebbe a kettőségben megérkezni. De Jézus erre akarja tanítani a keresztény embert és a keresztény gyülekezetet, hogy két lábbal álljunk itt ebben a világban, a földön, és közben folyamatosan vágyakozzunk és várakozzunk az eljövendő iránt, amit Jézus hoz, amit az ő jelenléte és valósága hoz. Készen állok erre a másik valóságra. Mert ez a történet ennek a feszültségét akarja közénk hozni. Hogy ez a másik világ, ez a másik valóság, amit Jézus hoz, az már nincsen annyira messze. Az készülődik, az eljön közénk. Készen állok-e? A balgák nem álltak készen. Nem számoltak ennek a lehetőségével. Nem számoltak azzal, hogy ez egyáltalán megtörténhet. Készen állok-e? És a történet végén ott áll Jézus figyelmeztetése, hogy nem tudjátok, hogy mikor történik. Nem tudjátok. Ahhoz, hogy készen álljunk erre a különös eseményre, Jézus visszajövetelére, számolnunk kell ezzel az eljövendő világgal. Számolnunk kell azzal, hogy nem ez a világ a végső valóság. Nem az, amit itt mi térben, időben érzékelünk és tapasztalunk. Nem az, amiben gondolkodunk. Ebben sokszor azt érezzük, hogy be vagyunk zárva, az emberségünkbe be vagyunk zárva. És Jézussal is ezt tesszük, a történelem részévé tesszük, és emlegetjük őt, mint egy első századi tanítót, akitől lehet bölcsességet venni, de ebben nincsen ott, hogy a keresztény hit az nagyon is jövőt kereső hit, nagyon is előre néző hit, nagyon is előre tekintő hit. Mert a keresztény hitben felismerhetjük azt, hogy ami Jézussal történt, az ő halála és az ő feltámadása, az kinyitja a jövőt. A jövőnek a szélességét és a jövőnek a szabadságát. És mindez elérkezett. És hogy igazság szerint Jézus mennybe menetele óta már a második adventben élünk, amikor várhatjuk vissza Jézust. És Jézusra is így tekinthetünk. Nem csak úgy, mint aki régen itt volt, hanem úgy, mint aki eljön, aki közénk jön, aki érkezik. Úgy hiszem, hogy nem lett volna a kereszténységből semmi, hogyha Jézus azt mondta volna a tanítványainak, hogy majd 2100 év múlva visszajövök. Félretették volna a tanítását. Azt mondták volna, hogy jó, akkor majd az unokáink, dédunokáink foglalkoznak ezzel. De Jézus megteremtette ezt a különös feszültséget, hogy nem tudjuk, hogy mikor. Nem tudjuk. És ezért ebbe a különös feszültségben élhetünk. Feltettem magamnak azt a kérdést, hogy mi motiválja jobban az ember munkáját. Az, hogyha dolgozom egy rokonomnak, nagyapámnak, apámnak az emlékéért, és érte megteszek valamit, vagy azért dolgozom, mert tudom, hogy egy fél órán belül, vagy egy órán belül, vagy még azon a napon eljön a főnököm, és ellenőrzi majd a munkámat. Eljön és megnézi, hogy mire jutottam. És valahogy Jézus ezt a feszültséget akarja megteremteni, hogy számoljunk az eljövendő világgal, hogy ne ragadjunk bele abba, hogy csak ez a világ van, hogy csak ez a valóság van, hogy csak ez az élet van, mert lesz egy eljövendő. És hogyha lesz eljövendő, akkor az a kérdés, hogy ebbe az eljövendőbe benne van-e a személyes elköteleződésünk. Mert ez nem csupán egy elméleti kérdés, hogy lesz-e eljövendő, vagy nem lesz eljövendő. Nyilván erről hozunk egy döntést, hogy hisszük-e ezt, valóság ez? Van-e értelme, amiről itt mi beszélünk?
De kérdés, hogy benne van-e a személyes elköteleződésünk. Mert ez ábrázolja ki olyan szépen ez a történet, hogy mindenkinek szüksége van lámpásra, mindenkinek szüksége van olajra. És 5-en komolyan vették, és 5-en nem vették komolyan. 5-en számoltak az eljövendő világgal, 5-en nem számoltak. Szimbolikusan érthetjük ezt az olajat, lehet, hogy nem is kellene lefordítani, lehet ez a hit, lehet az Istennek a lelke, Jézusnak a lelke, mint hogyha egy előjelét adná az eljövendő világnak itt bennem, a szívem mélyén, az a kis fény, az a kis világosság, az a kis olaj, hogy igen, ez valóság. Valóság az eljövendő világ. És erről kell döntést hozni, hogy számolunk-e ezzel, hogy lesz ez az eljövendő. Mert hogyha lesz, akkor ez hatással van mind a személyes életünkre, mind a közösségi életünkre nézve is. A személyes életünkre nézve az a következménye, hogy tudunk Jézusba vetett reménységgel tekinteni a jövőbe. Mert vannak az életünkben érthetetlen történetek, érthetetlen események. És micsoda megnyugtató válasz az, hogy az, amit kutatok, amit nem tudok megfejteni, arra odaát majd kapok választ. Amikor Jézus visszajön, akkor minden lelepleződik. Vannak olyan bűneink, olyan kétségeink, amiktől nem tudunk megszabadulni. Olyan bűneink, amelyek fölött soha nem lesz igazából hatalmunk. És micsoda reménység ez, hogy lesz egy eljövendő világ, egy eljövendő valóság, ahol majd ezektől is megszabadulhatunk. Vannak olyan harcaink, amik mindig legyőznek, amelyekben hiába kérjük az Isten erejét, hiába kérjük az ő lelkének a segítségét, nem győzünk. Micsoda reménység ez, hogy lesz egy eljövendő valóság. De hathat a konkrét napi döntéseinkre. Hogyha lesz egy eljövendő valóság, akkor nem kell most minden pénzt összeharácsolnom, mert az igazi gazdagság oda át van. Nem kell a romlás, az elmúlás ellen harcolnom, mert a teljesség felé haladunk, a kiteljesedés felé haladunk. És éppen ezért készíthetjük magunkat a Jézussal való találkozásra. Készíthetjük a szívünket, készíthetjük a lelkünket, és megérkezhet az, hogy igen, most még nem teljes a látás, most még nem teljes az ismeret. Most még csak a hit szemével reméljük, hogy Jézus visszajön, de akkor majd teljessé lesz, akkor majd kiteljesedik. Tehát a mindennapi életvezetésünkre nézve hathat ez a felismerés, hogy lesz egy eljövendő világ, egy eljövendő valóság. De ugyanígy a közösségünkre nézve is. Mint közösség, mint gyülekezet tudunk a jövőbe tekinteni és reménységgel menni. Mert ahol Isten országa, Isten hatalma jelen van, ott történhet meg ez a csoda, hogy nem csak a múlt határoz meg, nem csak az, akik elmentek, hanem a jövő. És ez a legnagyobb paradoxona igazából a kereszténységnek, hiszen egy nagyon régi szervezetről beszélünk, az egyházról, nagyon régi gyülekezetekről beszélünk, ahol nemzedékről nemzedékre történik a hitátadás, de mégis itt történhet meg az a csoda, hogy az Isten országa megjelenik, akkor nem csak a múltból, hanem a jövőben nézve értelmezhetjük magunkat. És nem csak azok vagyunk, akik voltunk, hanem azok vagyunk, akik egykor majd leszünk. Azok vagyunk, akiket az Isten valamilyennek eltervez. Azok vagyunk, amilyennek az Isten megálmod bennünket. Reménységgel erőre tekinteni, mert tudni azt, hogy egy győztes ügyben vagyunk. Akkor is, hogyha borús az egyház helyzete, akkor is, hogyha negatívok a különböző tendenciák, győztes ügyben vagyunk, mert a győztes Krisztust várjuk vissza. Ő az, aki érkezik, a mi Istenünk. És ezért már itt a jelenben ez még inkább hajthat, hogy neki szenteljük magunkat, neki áldozzuk magunkat. És ebből következően a gyülekezet, az egyház nem lehet egy klub, ahol jól el vagyunk, hanem
egy olyan hely, ahol feszült várakozás van. Várjuk vissza őt, aki elment, és itt hagyott bennünket az ő lelkével. Várjuk őt vissza, és közben végtelenül érdekel bennünket ennek a világnak a sorsa. Végtelenül érdekel bennünket azok az emberek, akik körülöttünk vannak, azok, akik Isten nélkül élnek, vagy Istent keresők, mert várjuk vissza, vele akarunk találkozni, készen akarunk lenni erre a találkozásra, hogy méltók legyünk. Méltók legyünk Jézushoz, méltók legyünk úgy, hogy ne legyen közöttünk békétlenség vagy széthúzás, mert reménységgel nézünk a jövőbe. Mert igen, benne van ebben a történetben, hogy egyszer majd hangzik a kiáltás. Hangzik a kiáltás, hogy eljött az idő, betelt az idő. Éjfélkor hangzik a kiáltás, és ebben a képben elindul ez a lakodalmas menet, elindulnak a lakodalmas házhoz. És ezek a leányok elkezdik kísérni a vőlegényt. Ez egy hihetetlen ígéret, hogy Jézus bennünket is kézen fog, és az atyai házhoz kísér. Oda, ahova vágyakozunk. Ahhoz a házhoz, ahol átélhetjük, hogy igazán otthon vagyunk. Ahol átélhetjük azt, hogy igazán önmagunk vagyunk. Ahol átélhetjük azt, hogy igazán szeretve vagyunk. Erre vágyunk mindannyian, erre vágyott a tékozló fiú is. És Jézus ezért jön vissza, hogy kézen fogjon bennünket, és az atyai házhoz vezessen bennünket. Nem tudjuk, hogy mikor jön. Nem tudjuk, hogy mikor lesz ez. De készíthetjük magunkat, hogy megtörténhessen ez a nagy találkozás. Vele, Krisztussal, aki egykor itt volt, és várhatjuk azt, hogy egykor újra visszajön, és magához vesz bennünket. Kedves testvérek, röviden szeretném összefoglalni. Egyéni és közösségi önértelmezésünket meghatározza a történetünk. Az, hogy kik voltunk egykor. Azonban Isten országának a jelenléte és ajándéka az, hogy nem csak a múltból, hanem a jövőbe tekintve határozhatjuk önmagunkat. És a kérdés az, hogy számolsz-e ezzel az eljövendő világgal, azzal, amikor Jézus visszajön. Benne van-e a személyes elköteleződésed? Valóságnak tartod ezt igazán? Mert ha igen, akkor ez tudja dinamizálni igazán a napjaidat. Ez tudja igazán hangsúlyossá tenni egyéni és közösségi életünket. Mert készen akarunk lenni, jelen akarunk lenni, vele akarunk lenni. Mert várjuk azt, hogy ő visszajön, és várjuk azt, hogy visszavezessen bennünket az atyai házhoz, ahol átélhetjük azt, hogy igazán szeretve és elfogadva vagyunk. Amen. Ráfelelő éneket énekeljünk, 624. dicséret első 3 versét. Első verse így kezdődik: emeljük Jézushoz szemünk. Krisztus nép, jön a gép.
a perc szalad, a nap, mely nesztelen halad, az örök lét felé mutat, de míg hangunk majd zengre szárnyal, Hozsánás a karszavával. Álmod üznek éjszakát, Krisztus Hajljuk és imádkozzunk. Urunk Istenünk, hálát adunk azért a szerelmi kapcsolatért, amely összefűz téged és a te népedet. Nem értjük, hogy miért van ez a kapcsolat, hiszen megvalljuk őszintén, hogy a mi részünkről annyi elhajlás, annyi tékozlás van, de köszönjük ezt a végtelen szeretetet, ahogy jössz, közeledsz, megszólítasz bennünket. Köszönjük ezt az aggódó szeretetet, amelyet a te néped felé gyakoroltál már az Ószövetség idején, ezt a féltő szeretetet, és köszönjük azt, hogy mindez valósággá lett, megtapasztalható, átélhető valósággá lett Jézus Krisztusban. Köszönjük, hogy ő a vőlegény. Köszönjük, hogy Keresztelő Jánossal mi is vallhatjuk, hogy neki növekednie kell, nekünk pedig kisebbé lennünk. Szeretnénk azt, hogy Jézus Krisztus jelenléte, valósága és az ő jövője határozza meg személyes és közösségi életünket. Így imádkozunk személyes életünkért. Hálát adunk azokért az élményekért, történésekért, amik formálták mindazt, akik vagyunk. Hálát adunk azokért az emberekért, akik hatottak ránk. De Urunk, hogyha ebben vagyunk, akkor szabadíts ki bennünket abból, hogy csak azok vagyunk, akik voltunk. Urunk, mutass személy szerint nekünk reménységet, perspektívát, a jövő igenlését, és mutasd meg nekünk, hogy veled reményteljes, veled teljes, veled áldásos és gazdag a jövő. És így imádkozunk közösségünkért is. Hálát adunk azokért, akik előttünk jártak, úgyis, mint az egyház történelemben, úgyis, mint a gyülekezet történetében. Hálát adunk az ő szolgálatukért, munkájukért, de add, hogy tudjunk a jövőbe is nézni, látni azt, hogy te jelenvaló Isten vagy a te szent lelked által, itt munkálkodsz, itt közöttünk változtatod meg az életeket és az életünket, és köszönjük azt a dicsőséges jövőt, amit Jézus Krisztus által mi is átélhetünk. Köszönjük ennek a példázatnak a sürgető voltát, a megszólító voltát, hogy legyünk készen, álljunk készen, ne tékozoljuk el az életünket, a napjainkat, ne a hiába valóságba folyjon szét az életünk. Urunk, adj nekünk bölcsességet, hogy úgy számláljuk napjainkat, hogy bölcs szívhez jussunk, és add, hogy ténylegesen várjunk téged vissza. Várjuk azt a napot, amikor befejezetlen mondatainkat befejezed. Várjuk azt a napot, amikor a könnyeinket letörlöd. Várjuk azt a napot, amikor a te teljességed lesz mindenekben. Urunk, bíztass bennünket, hogyha reménytelenek vagyunk. Vigasztalj bennünket, hogyha fájdalomban vagy gyászban vagyunk. Erősíts meg bennünket, hogyha gyengék vagyunk. Így imádkozunk egész egyházunkért, egész közösségünkért,
újíts meg bennünk, Urunk, és így imádkozunk országunkért, egész Európáért. Te munkáld a békét és a szeretetet ezen az egész világon. És Urunk, most eléd visszük személyes, neked szóló imádságainkat is. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Hirdetéseket hallgassák meg a testvérek. Idén ősszel van alapító lelkipásztorunknak születésének 110. évfordulója, illetve feleségének, Éva néninek pedig születésének 100. évfordulója. Ezért most a Isten tiszteletet követően egy rövid hálaadó imádságot fogunk mondani az ő életükért, szolgálatukért. Ez itt lesz az emeleti teremben. Aki tud esetleg maradni egy 10-15 percre, azt szeretettel látjuk. Hirdetem a heti alkalmainkat. Hétfő este 7 órától lesz egy beszélgetés a Horánszky utca 26 szám alatt hit és művészet kapcsolatáról. Ezt néhány lelkésztársammal szervezzük. Megjelent egy könyv, az Alkotás teológiája címmel, ez egy japán-amerikai festőművész teológus írta, és ennek a könyvnek nyomán lesznek ezek a beszélgetések, ez minden hónap utolsó hétfőjén, és most az első alkalommal Molnár Illés költővel lesz ez a beszélgetés. Aki szívesen erre eljönne, ez holnap este 7 órától lesz a Horánszky utca 26 szám alatt, ugye ez a KIE volt székháza volt. Kedden 18 órától a Gyufa, a Gyula is fiatalok alkalmát tartjuk, ide egyetemistákat, illetve fiatal dolgozókat várunk. Szerdán 10 órától nyugdíjas bibliaóra lesz, szerdán 6 órától most, mivel első hét van, ezért online bibliaórát tartunk. Csütörtökön este 6 órától presbiteri gyűlést tartunk, a presbiter testvérek már megkapták a meghívókat.
Már most hirdetem, hogy október 13-án vasárnap az Isten tisztelet után szeretnénk a testvéreknek megmutatni a földszinti lakást. Ugye erről már korábban hírt adtunk, hogy idén zajlik egy felújítás a gyülekezetünkben, a földszinti szolgálati lakásnak a felújítása. Ez a felújítás már majdnem véget ér, és hogyha ez elkészül, akkor ezt szeretnénk a testvéreknek megmutatni, illetve ezen az Isten tiszteleten szeretnénk majd megköszönni azoknak a gyülekezeti tagoknak, akik ebben segítkeztek. Tehát ez október 13-án vasárnap lenne. Egyébként úrvacsorás Isten tiszteletet is tartunk ezen a vasárnap, és Isten tisztelet után pedig, aki szeretné, annak szívesen megmutatjuk ezt a lakást. Hirdetem az adakozás lehetőségét, a jókedvű adakozót szereti, és megáldja az Isten. Ugye múlt vasárnap búcsúztattuk el orgonistánkat, Kassai Kittit, aki Lipcsében folytat tanulmányokat, és egy új orgonistát köszöntünk, Kérges Barnabást, aki már többször szolgált itt közöttünk, de most arra kértem, hogy röviden mutatkozz be a gyülekezetnek. Szeretettel köszöntök mindenkit. Igyekszem rövidre fogni. Igen. Hallható? Jó. Igyekszem rövidre fogni, mert inkább a zenei hangok embere vagyok, mint a szavaké. Kiskunhalason születtem, 31 évvel ezelőtt, evangélikus szülők harmadik gyermekeként, és aztán 11 éves koromban Szombathely mellé költözött a család, a Csádra, egy kis faluba, oda jártam, Szombathelyre jártam középiskolába, és egyetemre pedig a Zeneakadémiára jártam. Itt szereztem zongoraművészi és kamarazene művészi diplomát. 13 éve élek körülbelül Budapesten. Jelenleg a Weiner Leo szakgimnázium és zeneiskolában tanítok zongorát általános iskolai korú gyerekeknek. Igen. És hát amióta Pesten élek, azóta számos helyen kántorizáltam már. Egyébként Kittit a Fóti kántorképzőből ismerem, ahonnan Németh Zsuzsát is, aki tudtam már az előző, vagy még egy korábbi kántor volt a gyülekezetben. És örülök, hogy itt lehetek. Köszönöm a befogadást. Nagyon köszönjük, és örülünk nagyon, hogy itt vagy közöttünk. Lesz majd egy másik kántorunk is, Szilágyi Noémi, ők párban fogják felváltva ellátni a kántori szolgálatot a következő időszakban. Isten legyen gyülekezetünk őriző pásztora, és akkor a 623. dicséret első 2 versét énekeljük, utána vegyük az áldást, és végül az utolsó verset. 623. dicséret így kezdődik: íme lészen a kései korban. Íme lészen a kései korban, hogy az Úr hegye a hegyek orma fele, Sion szent helye templom ott van, csoda fénye betölti a földet eget, örök otthona lesz ez a népnek, aki vágyik az Úrra betér. Jöjjetek el, jövevények, akik messzire jártok az Úr hazavár, neki zengjen a szép öröm ének, sosem árt a halál, hisz az Úr a király. Keze el nem ered soha többé,
legyen áldott az Isten örökké. Isten békessége, amely minden emberi értelmet meghalad, őrizze meg szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Amen. Közel hallgat a fegyver, ha az Úr szava szól, belereng a világ.